Szóval a mai videóban bujócskázunk itt a parkban a Flórával, és megnézzük, hogy ki fog nyerni, de nyilván én fogok nyerni. Szerintem ez nem igaz. Na menjünk. Na induljunk meg. Én amúgy van egy sejtésem, hogy hova bújt, de lehet, hogy nem jól gondolom, de nézzük meg. Gyerekek, felmentem a kilátóba, de nyilván nincs ott, úgyhogy lépcsőztem egy kicsit. Most szerintetek bújjak ide a székek mögé, vagy az asztalokhoz? A legnagyobb csalás lenne, ha bement volna ide bezárt ajtónál. Mondjuk ekkora területen kellene itt megtalálnom. Kitaláltam a tökéletes búvóhelyet. Fannét biztos nem fog minket megtalálni, mert ez egy tökéletes hely arra, hogy elbújjunk. Megtaláltam a végleges helyet. Na itt biztosan nem talál meg minket Fanni. A few moments later. Na, az utolsó tippem, hogy itt hátul van, mert amúgy bele nem lehetett menni, ez egy szabály volt. Let's go, mondom! Már jön valaki.